Szép jó napot mindenkinek! Öntsünk tiszta vizet a pohárba. Egészségetekre! Na, én tegnap itt már voltam minden. Kanapéhuszár, szájhős, mi egymás. Hozzáértő, nem hozzáértő. Először is. Én ezt az egész videósorozatot a Velencei tó miatt csináltam. A Velencei tó vízpótlásával, rehabilitációjával foglalkoztam, majd a Velencei tó rehabilitációja kapcsán botlottam bele a dunai politikába, és ott akkor ígértem, hogy csinálok egy dunai videót is, ami azóta se készült el olyan formában. Több helyen megemlítettem, több helyen voltak kitérések a Duna stratégiára, illetve a Duna politikára, és akkor én is itt most szeretném mantrázni azt a 3 dolgot, amit nagyon sokan nagyon sok helyen már emlegetnek. Én is számos videóban már ezt megtettem, hát akkor mindenkinek égjen az agyába. Nagymaros, Adony, Fajsz. Ez a 3 duzzasztómű, amire szükségünk van. Mert a legegyszerűbb a mederben tározni. Szükségünk van a vízre. Nagyon nagy szükségünk van a vízre. Ez a legnagyobb kincsünk, vagy talán már csak az egyetlen kincsünk. Aztán azt is tudom, hogy igen, nem vízügyi miniszter, hanem az élő környezetért felelős miniszter és minisztérium. De szerintem ez így nem állja meg a helyét. Nézzük meg az élő környezetet. Hát ez a környezet lassan pusztul. Elpusztult a Velencei tó, pusztul a Balaton, pusztul a Duna, pusztul a Tisza. Legyen ennek a minisztériumnak az a neve, hogy a pusztuló környezetért felelős minisztérium és a pusztuló környezetért felelős miniszter. De feleljen is érte, aztán pusztuljon onnan. A vízügy megérdemelné, hogy legyen neki egy minisztériuma, és legyen egy tisztességes, hozzáértő minisztere. Nem mondom, hogy én. De egy hozzáértő ember. Nagyon fontos lesz a víz az elkövetkezendő években. És attól tartok, hogy ezek a duzzasztóművek el fognak készülni, de idegen pénzekből és idegen érdekeket fognak szolgálni. És nem a magyar embereket, és nem a magyar államot. És ez a legnagyobb félelmem ezen a ponton. Aztán a másik, azt kérdeztétek, hogy én hogy építettem volna ezt a gátat. Én tegnap ott elmondtam, hogy egy horgonyműre, egy szádfalra lett volna szükség, és a szádfal 2 oldalára kellett volna lerakni ezeket a betonkockákat. Hogy ezt most milyen hosszan építik meg, és hogy most ezt fenékküszöbnek, sarkantyúnak, ideiglenes duzzasztóműnek hívjuk, teljesen mindegy. Ugye a hajózó útban nem tehetünk, tehát a jobb parttól a hajózó útig húzódna egy ilyen ideiglenes duzzasztómű. Nem tudom, hogy tegnap mennyire jutottak, vagy hova jutottak, azzal a 12 betonkockával szerintem nem jutottak messzire, úgy hallottam, hogy annyit dobáltak ott bele. De akkor megmutatom az én verziómat. Hát nem találtam más építőanyagot, ugye ez kockacukorból készült. Itt van középen a szádfal. Felvíz, alvíz. Mind a 2 oldalra le kell rakni a kockákat, hogy ugye tehermentesítsük a falat. 5 méterenként veretném a szádfalat, tehát az azt jelenti, hogy 5 métert megcsinálunk, berakjuk a köveket mind a 2 oldalra, majd megint csinálunk 5 métert, megint betesszük a köveket. És így szépen, lassan, lépésről lépésre megépítjük a gátat. Én így csinálnám. Ez itt 3 magas és 3 széles egy oldalon. Ide 12 kocka nem elég. Szóval én így csinálnám, hogy a szádfal az mi is, az egy ilyen trapéz alakú, majd ide bevágok egy képet róla. Egy trapéz alakú vas lemez, vas idom, ami egy olyan speciális sínrendszerrel van kialakítva, hogy egyik a másik mellett csúszik le a mederbe. Hogy is néz ki egy ilyen szádfal elem? Ő az. És akkor, amikor ebből falat építünk, az így néz ki. Itt szépen egymás mellé vannak verve. És akkor szépen a sín
egyiket a másik mellé bevezeti. Hát, hogyha nem fogunk vele követ, akkor egész egyenes falat tudunk így építeni. Meg persze tudunk vele kanyarodni, tehát ez egy nagyon jól kitalált rendszer. Ezeket annak idején szölöpverővel vertük, és így építettünk kikötőket, gátakat, ideglenes támfalakat. Egy nagyon jó rendszer, működőképes, a vízügynek annak idején rengeteg ilyen panelje volt, de azt is hozzá szeretném tenni, hogy a vízügy az 90 óta pusztul, vagy gyakorlatilag 90-ben kivégezték. Se géppark, se szakember, se munkaerő. Valahogy a nagymarosi beruházással a vízügyet is tönkre kellett tenni. Eltaposni, eltörölni, mintha sose lett volna. És most meg lehet nézni, hogy milyen állapotban vannak a csatornáink, milyen állapotban vannak a tavaink, a folyóink. Tisztességes vízgazdálkodás 1990 óta ebben az országban nincsen. Hát ezt szerettem volna így mára elmondani. És így fest a töltés, amikor egy része már kész van. Ugye itt van a szádfalunk a betonkockák közepén, és akkor két oldalra vannak felhalmozva a köbös kockák. És akkor itt ugye egy része már újra kész van a szádfalnak, ide újra lehet rakni a követ, aztán újra szádfalazunk, és így tovább, amíg el nem készül a teljes töltés. És ennek ugye ilyen szimmetrikusan kell kinéznie. Tehát nem elég csak az egyik oldalról berakni a betonkockákat, tehermentesítenünk kell a falat. Úgyhogy ez kibírja az idő próbáját. Na, mit tud a kanapéharcos, mi? Én a nagy kanapéhuszár. Isten áldjon mindenkit, a gőzről legyen velünk, sziasztok!